Izgalmas mérkőzések zajlottak hétvégén a 60 jégcsarnokban, ugyanis 60 Girls kupát rendeztek a létesítményben. Az eseményen a Gyergyószentmiklósi Fox játékosai és a KMH sportolói is szerepeltek. A 60 Girls pedig a DVTK jegesmedvékkel kiegészülve lépett a jégre. Kmetszó Krisztina a DVTK csapatát erősíti, csak nem 10 éve jégkorongozik. Mint mondta, jó érzés a 60-i csapattal együtt játszani. Úgy véli, a meccsek közben tanulhatnak is egymástól. Bajnokságban is már évek óta együtt játszunk, talán pont 3 éve még döntőt is játszott együtt a két csapat, és így már volt a közös ismerettség, így aztán edzők által így tudtunk jönni ide hozzájuk, akkor becsatlakozni, viszont meglepően nagyon jól kijövünk a 60-nal, mindenki nagyon aranyos, kedves, nagyon könnyen be tudtunk illeszkedni így a miskolci részről a 60-i csapatba. A 60 is nagyon befogadó volt, aranyos, kedves, segítőkész, úgyhogy így teljesen elégedettek vagyunk mindennel. Lackó Levente, a Gyergyószentmiklósi Fox Hockey Klub elnöke elmondta, hogy csapatuk Romániában évek óta bajnoki szinten helyezkedik el, köszönhetően a rendszeres edzéseknek. A szakmai felkészülés az általában úgy történik, hogy minden évben az edzők összerakják a csapatot, záraz edzés már nyáron folyik, edzőtáborok, és augusztus 1-től van általában a jegünk, onnantól egy holnapot felkészülünk, utána szoktuk rendezni a székelyföldi női jégkorongtornát, oda hívunk több csapatot innen Magyarországon, többek között a 60 is mindig ott szokott lenni, és itt készülünk fel a bajnokságra, és utána indulunk a bajnokságba, úgy a román, mint a magyar bajnokságban benne vagyunk. A kétnapos tornán nagyon erős összecsapásokat produkáltak a játékosok, és a visszajelzések alapján a lányok is jól érezték magukat. Erről már Szőke Attila, az FC60 gigászainak szakosztályvezetője beszélt. Ez egy korosztály nélküli verseny volt, direkt olyan versenykírás volt, hogy bármelyik csapat bárkit elhozhatott, hiszen ebben voltak válogatott lányok, hiszen a Kolozsvári Angelika, a Kovács Mercedes, ők U18-as válogatottak is voltak, úgyhogy ők nagyon büszkék vagyunk rá, hogy ott játszanak. Szóval voltak benne 22 éves lányok, de bárki játszhatott, aki úgy gondolta, hogy ő neki ez fontos, hogy ide eljöjjön, vagy az edzők úgy gondolták, hogy elhozzák őket. Ez egy igazi jó feelinges torna volt szerintem. A 8. 60 Girls kupán az értékelés és a díjazás sem maradt el. Minden résztvevő éremmel távozhatott. Továbbá az edzők szavazatai alapján a csapatokból a legjobban teljesítő játékosok külön díjban is részesültek.